Felmerül a kérdés, hogy rendben, de hogyan lehet mégis az adatból üzleti értéket előállítani? Többször említettem már azt a példát, hogy a múltbeli adatainkat jól tudjuk arra használni, hogy a jövőre vonatkozó előrejelzéseket készítsünk. Például, ha tudjuk azt, hogy a múltban a hőmérséklet emelkedésével növekedett a fagylaltok eladása, akkor ezt számíthatunk arra, hogy a következő nyáron, amikor elkezd emelkedni a hőmérséklet, akkor valóban növekedni fog a fagylalt forgalma. Ez természetesen egy egyszerű példa, amit mindenki ért, de hogy ezt az analógiát bármilyen más problémára fel lehet húzni. Termelhetünk, vagy készíthetünk még belőle üzleti értéket olyan módon is, hogy megismerjük a vásárlóink, ügyfeleink profilját, ebből csoportokat tudunk képezni, és a különböző célcsoportoknak más-más marketing tevékenységgel tudjuk őket megközelíteni, vagy ajánlani a vállalatunk termékét, vagy a szolgáltatását. Nem biztos, hogy ugyanaz a marketing tevékenység működik egy 20 éves budapesti fiatalnál, mint egy 60 év feletti faluban élő idősebb embernél. Tudunk vállalati folyamatokat optimalizálni. Láthatóvá válik, hogy hol vannak elakadások, hol van szűk keresztmetszet, hol van szűkös vagy többletkapacitás. Ez is önmagában egy nagyon komoly üzleti érték, mert láthatóvá válik a vállalatvezetők számára, hogy hol szükséges beavatkozni, vagy hol lehet a többlet erőforrást átcsoportosítani oda, ahol szűkösebbek az erőforrások. Említettem korábban, akár a Google influenza előrejelzésnél, akár az Amazon.com példájánál is, hogy az együttjárások, egymásra hatások megismerése az milyen különösen fontos. Különösen akkor, hogyha ezzel tudjuk támogatni a tevékenységünket, vagy a stratégiánkat. Jó példa lehet erre például az orvosdiagnosztika, ahol vannak olcsóbb és drágább diagnosztikai vizsgálatok. Olcsóbb és drágább alatt nem feltétlenül csak költségben olcsóbb, drágább, hanem akár egyszerűbben és sokkal bonyolultabban elvégezhető diagnosztikai vizsgálatokra gondolok. És ha tudjuk azt, hogy két markernek a mutatója, vagy két érték mutatója az nagyjából együtt mozog, akkor mondjuk lehet, hogy első körben érdemesebb mindig az olcsóbb, egyszerűbb vizsgálatot elvégezni a páciensen, és ha az a vizsgálat azt mutatja, hogy a komoly esélye van az adott betegség megjelenésének, akkor célzottan csak az esetükben elvégezni a drágább, komplexebb, bonyolultabb, akár több fájdalommal járó vizsgálatot is. Tehát itt is arról van szó, hogy az együttjárás esetében, ha egy olcsóbb, egyszerűbb vizsgálattal akár nagyobb populációt meg tudunk szűrni, akkor a komplexebb, drágább eljárással már csak egy célzott populáción kell elvégezni a vizsgálatot. Sok esetben nem feltétlenül tudjuk, hogy két dolog miért jár együtt, ahogy ezt már említettem korábban. Nem is feltétlenül kell ezt mindig a data science vagy az adattudósnak érteni, meg nem is feltétlenül mindig érti, de ha látja ezeket az együttjárásokat, az már önmagában egy nagyon komoly érték. De akár felmerülő problémák esetén is segíthet a beavatkozási pontok azonosításában. Például, ha azt látjuk, hogy nagyon magas a vásárlói lemorzsolódás egy bizonyos vásárlói csoportnál, vagy egy bizonyos termék vásárlói esetében, akkor megnézhetjük, hogy ezeknek a vásárlóknak mondjuk milyen előtörténetük volt a vállalatunknál. És ha mondjuk azt látjuk, hogy a lemorzsolódott vásárlóknak mindegyiknek volt valami reklamációja, amit az ügyfélszolgálat jelentette az ügyfélszolgálaton, de az ügyfélszolgálat ezt nem kezelte jól, akkor a vállalat vezetése tudhatja, hogy az ügyfélszolgálatnál kell beavatkozni, mert az ügyfélszolgálat az a pont, ahol elveszítjük a vásárlóinkat. Tehát oda kell többletkapacitást, vagy valamilyen többleterőforrást biztosítani, hogyha ezeket a vásárlókat a jövőben meg akarjuk tartani. Ez természetesen csak példa, ami szintén ráhúzható bármely más problémára is. De az adatok segítségével tudunk piaci réseket vagy új üzleti lehetőségeket is azonosítani.